szájú Sándor karácsonyúna. Akkor a csillag jut az égre, és rásugázott a vidékre. Betlehem fölött megállván, egy rongyos istálló homályán, tündökölt már a glória. Ott ingecskében, szép fehérben, feküdt a jászol szentelében, az Isten egyszülött fia. A hír bejárta a világot, és jöttek bölcsek és királyok, és együgyűk és pásztorok. Ott minden lélek egyet érzett, és sírt, és álmélkodva nézett, és boldogan fohászkodott. Örömöt hozván az embernek, dicsőség légyen az Istennek. Ó, betlehemi égi csillag, világ megváltó szeretet! Lásd, én is várlak, várva hívlak, jöjj, várj meg ezt a nemzetet! Lásd, sírva vár csonka ország, és gyászapát lát lengeti. Ó, szálld meg népe árva sorsát, s hozz végre örömet neki. Jöjj újra úgy, mint az előtt, hozz duzzadtású friss penyőt, a Tátra s Erdély erdejéből, az elrabolt búr, a miénkből. Ó, neked lehet és szabad, neked nem állja utadat, Ole Heródes, se Cserzsandár, mert a te utad magasan jár. Te angyalként jársz égi szárnyon, te átrepülhetsz a határon, mindenhová és mindenhonnan. Te sohasem voltál Trianonban. Ó, szállj le hozzánk, égi angyal! Ó, jöjj kis Jézus, s légy velünk! És igazságot hoz magaddal, és sok játékot hoz nekünk. Mindent, mit várjunk álmodott, sok trombitát, és sok dobot, és sok-sok puskát, kardot, ágyút, hogy szent nevedet áldva áldjuk, hozz hírt mennek hallatára, itt minden szemek fölragyognak, boldog karácsony valahára, szegény, bús, árva magyaroknak.